Na és már te hogy jössz ki Pesten a pénzedből? Hát figyelj, itt szokták mondani, hogy az is pénzbe kerül már, hogyha kilépsz az ajtón. Én mondjuk kollégiumban lakom, az 9300 forint havonta, viszont emellett nagyon sokat költök nyilván arányaiban ételre, illetve az ember, hogyha egyetemi hallgató életet él, akkor szórakozásra is jelentősebb összeget költ, illetve hát nyilván saját magára, akár hobbi vagy ilyesmi. Úgyhogy ez is hozzájön, meg nagyon attól függ, hogy az adott hónapban mennyit tartózkodom Budapesten, vagy megyek haza vidékre. Így most ez a hónapom az körülbelül szerintem ilyen 90 000 forint körül lehet. És figyelj Dalma, ez hogy alakul Szegeden, te hogy jössz ki a pénzbe? Én Szegeden albérletbe lakok, így minden hónapban az a legnagyobb költségem. Emellett persze van a kajálás, meg a szórakozás, és igazából télen, nyáron változó a rezsi, így ehhez igazodva is kijövök havonta 80-90 000 forintból. Középiskolásként nem is gondolunk bele, hogy mennyi mindenre fogunk költeni. A nagyobb kiadásokkal még számolunk is, például albérlet, rezsi, kollégium, étkezés, de sokszor figyelmen kívül hagyjuk azt, hogy a kisebb tételekből jegyzetek, szórakozás, ruházkodás, telefon vagy egyéb kiadások bizony elég sok van. Ezek együttesen havonta szintén jelentős összeget tudnak felemészteni. Ahogy láttátok, Dalma Szegeden albérletesként költ 80-90 000 forintot havonta, Márknak ugyanennyibe kerül Budapest, amellett, hogy ő kollégista. Azért kérdeztem amúgy tőletek, mert én Miskolcon tanulok, és nagyjából hasonlók nekem is a költségek, de én mellette még dolgozom is, és még így jövök ki úgy anyagilag, hogy mondjuk az önköltséget ki tudnám, ugye a tandíjat ki tudnám fizetni. Hát igen, csak például én nem mertem volna bevállalni azt, hogy az első évben már rögtön elkezdek dolgozni, mivel az egész felsőoktatási légkör teljesen új. Vagy belecsöppentem, azt se tudtam, hogy most mihez nyúljak, hogy kell felvenni a tárgyakat, hogyan alakul az órarendem, és ezeknek a függvényében már a második évben, amikor már kitapasztaltam és benne voltam ebben a körforgásban, már jobban tudtam mozogni a munkaterén is. Nekem szerencsém volt, mert tudtak a szüleim mindig támogatni, és emellett voltak olyan fél évek, amikor sikerült olyan átlagot elérnem, hogy tanulmányi ösztöndíjam volt. Pánikra természetesen nincs ok, hiszen ahogy hallhattátok, van segítség. Elsőként természetesen ott a család, amely remélhetőleg tudja támogatni a továbbtanulást. Az ösztöndíj kiváló lehetőség. Jó tanulmányi eredmény esetén akár jelentősen is hozzájárulhatsz a kiadásaid finanszírozásához. A munkavállalás szintén képes könnyíteni az anyagi terheket, de ennek kapcsán mindenképpen meg kell találni az egyensúlyt, pláne az elején, amíg beletanulsz a felsőoktatásba. Jóci, te mondtad, hogy vettél föl diákhitelt ebbe, hogy mertél belevágni? Igazság szerint én azért választottam a diákhitel 2-t, azért vettem fel, mert 0%-os a kamata. Amikor felvettem, nem volt másik lehetőség, szóval ebből tudtam kifizetni a tandíjamat, és még az is nagyszerű, hogy nem kell közben törlesztenem. Nekem van egy haverom például, aki önköltségesen tanul, és nagyon sürgősen szüksége lett volna a tanulmányai alatt pénzre, viszont ugye nem részesülhet se tanulmányi ösztöndíjban, se szociális támogatásban, ezért például a diákhitel egy lehetőségével élt, megigényelte, nagyon alacsony kamatra gyorsan tudott pénzhez jutni, így meg tudta oldani az adott helyzetét, úgyhogy szerintem ezt is fontos megemlíteni. Mondtad, hogy az egyetem alatt nem kell fizetni, akkor ezt mikor fogod törleszteni? Amikor megszűnik a hallgatói buszom, azután fogom elkezdeni. És mennyit kell majd fizetned? A fizetésemtől függ. A diákhitel 2 esetében mennyit lehet fölvenni? Hát ugye az önköltséget állott belőle, még nekem volt egy fél évem, amikor ugye sokat dolgoztam, a fele pénzt abból álltam, a felét pedig ugye a diákhitelből. A diákhitel az egy picit más, mert bármire költhetem, viszont 70 000 forint a maximum, de addig annyi pénzt igényelnek meg, amennyire éppen szükségem van. És tudod még akkor milyen jó abban? Hogy bármikor elő tudsz törleszteni, és semmilyen pluszköltséggel nem jár. Na, ez most jó sok infó volt. Kicsit rendszerezzük. A diákhitel 2 csak az önköltségre fordítható, ez az összeg közvetlenül a felsőoktatási intézményhez kerül. Józsi kiemelte, hogy a kamat mértéke 0%, így ugyanannyit fizet vissza, mint amennyit felvettél. A plafon az önköltség mértéke, ha ennek egy része rendelkezésedre áll, igényelheted csak a különbözetet is. Ahogy Márk mondta, a diákhitel egy bármire szabadon elkölthető, ez az összeg a bankszámládra érkezik. A kamata nagyon kedvező, jelenleg 2,2%. A maximálisan igényelhető összeg havi 70 000,
Ez fél évente 350 000 forintot jelent. Dönthetsz arról is, hogy havi rendszerességgel vagy fél évente egy összegben kéred. Mindkét diákhitelre igaz, hogy a hallgatói jogviszony alatt nem kell törlesztened. A diákhitel legfontosabb alapvetése, hogy a tanulmányaidat a jövőbeli fizetésedből finanszírozod. A törlesztés alkalmazkodik a majdani fizetésedhez, így a törlesztő részlet megállapítása ahhoz viszonyítva történik. Fontos érv volt Józsi számára is az előtörlesztés lehetősége, amely valóban nem jár semmilyen extra költséggel. A futamidő hossza a jövedelmed alakulásától és az esetleges előtörlesztéstől függ. Ez tök jó. Akkor most már csak azt áruld el, hogyha diákhitelt szeretnék felvenni, akkor hova kell mennem? Sehova. Látom itt a laptopod. Van ügyfélkapud is? Igen, van. Na szuper, akkor már csak be kell lépnünk Neptunba, és Neptun keresztül így meg tudod igényelni. A Diákhitel Központ elsők között vezette be Magyarországon az elektronikus hiteligénylési folyamatot. Ennek köszönhetően az ügyfélkapus belépéssel rendelkező igénylők személyes megjelenés nélkül otthonról kényelmesen intézhetik a szerződéskötést. A futamidő fennállta alatt pedig a Diákhitel Direkt webes felületen, illetve a mobil applikációban követhetik nyomon szerződésüket.